A tükörszerű tóban elmosódottan egy út alakja látható a víz alatt. És ez igazi út, a 2000 éves Wucheng falu egyetlen útja a külvilág felé. Minden év júniusában és júliusában a sok csapadék megemeli a tó vízszintjét, és az út ekkor fokozatosan víz alá kerül. Ha nem lenne korlát, nehéz lenne eldönteni, hogy merre lehet menni, hiszen néha hajók is haladnak el a vízben gyaloglók mellett. Ez az elképesztő út Kína legnagyobb édesvízű tavában, a Pohjang-tóban található. A Pohjang-tó területe több mint 4000 négyzetkilométer, több mint hétszerese Budapestének. A tónak igen gazdag az élővilága, az enyhe téli időjárás miatt ráadásul a költöző madarak paradicsoma. Ősz végén vagy tél elején rengeteg madár érkezik ide messziről. Ha valaki szerencsés, akkor több mint 300 értékes madárfajt láthat a tónál, köztük fehér darvat, túzokot és fekete hattyút is. A fehér darvat azért is érdemes külön megemlíteni, mert a világon élő fehér darvak több mint 95%-a megfordul a tónál. Ma a Pohjang-tó a világ legnagyobb madárvédelmi területe. A tóban rengeteg hal él, ezeket nem csak a költöző madarak kedvelik, hanem kialakult itt egy hagyományos halászati forma is, a káró katonával történő halászat. A káró katona gyorsan lemerül a vízbe, majd hamarosan zsákmánnyal tér vissza a halászhoz. Néha több káró katona közösen fog nagyobb halat. A halász gyorsan elveszi a halakat a káró katonájától, de jutalomként kis halat ad neki. Csak hosszú trenírozás után lesznek a madarak ilyen ügyesek. A Pohjang-tó nem csak az esős, hanem a száraz évszakban is csodálatos. Amikor jön a tél, a tó vize visszahúzódik, a tó feneke pedig füves terület lesz. Lila színű virágok használják ki az alkalmat, és szinte mindent beborítanak. Így a tó lila virágok tengerévé változik. Napnyugtakor aranysárgára változik a tó. A megrakott halászhajók lassan térnek haza, a madarak pedig a horizont felett repülnek. Mindezek és a lila virágok együtt idilli képet alkotnak. Ha a Pohjang-tóhoz utazik, éjjel is gyönyörű látványban lesz része. Rengeteg csillag ragyog az égen, mintha a világegyetem úszó utazói volnának.